Köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyben mi megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk Önöknek mai műsorunkban. Hazatért az 5 hetes portugáliai edzőtáborból Helebrant Máté. A hétvégén rajtol a tavaszi szezon a labdarúgó megyei első osztályban. 19 érmet szereztek a nyíregyházi versenyzők Stuttgartban. 2 év szünet után ismét megrendezték a szövetségkupát. Hazatért az 5 hetes portugáliai edzőtáborból Helebrant Máté. A nyíregyházi gyalogló nem indul a hétvégi fedett pályás országos bajnokságon, már a dudincei nemzetközi versenyre készül. 5 hetet voltunk már a megszokott helyünkön Portugáliába. Ide már 2018 óta járunk, mert nagyon bevált mind az időjárás, mind a szállás, mind az edzőpálya szempontjából. Most azért is volt fontos, mert október közepén túlestem egy sérvműtéten, ami után 6 hetet kellett kihagynom, szóval 2 hónapos lemaradásba voltam felkészülés szempontjából. December elején tudtuk csak elkezdeni a felkészülést, és ezért ezt a lemaradást be kellett mindenféleképpen pótolnunk valahogy. Ez alatt az 5 hét alatt, ha nem is a 2 hónapos kihagyást sikerült behoznunk, de hoztunk a lemaradáson. Nagyon jó edzéseket tudtam végezni, szinte mindent meg tudtunk csinálni, ami ki volt írva. Az időjárás ideális volt, egy nap kivételével minden nap sütött a nap és nem esett eső. Volt egy 30 km-es, illetve egy 27 km-es felmérő edzésem is, ami nagyon jól sikerült. Ez azért is volt fontos, mert ugye én idén 35 km-en fogok majd versenyezni, és ehhez viszont majd kvalifikációt kell majd szereznem márciusban, és ez jó kiindulási pont volt, hogy most mit is tudok ezen a távon. 1 évvel ezelőtt nagyon változott, hogy indulhassa nyíregyházi fedett pályás országos bajnokságon 5 kilométeren, a hétvégén megint lesz az OB, viszont ha minden igaz, akkor most nem indulsz, miért? Szerencsére egészségügyileg rendben vagyok, viszont mivel 35 kilométerre készülünk, és nagyon szűkös volt most a kimaradás miatt ez a felkészülési idő, így nem volt idő külön készülni az 5 kilométeres távra, és mivel lényegesen nagyobb a különbség az 5 és a 35 kilométer között, főleg tempóban, ezért egyáltalán nem állok készen erre az 5 kilométeres távra, és ezért úgy döntöttünk az edzőmmel, Pokrovenszki Józseffel, hogy a sérülés elkerülése véget most nem kockáztatunk, mivel egy bő hónap múlva lesz az első kvalifikációs versenyem 35 kilométeren, és az ott szeretnék majd nagyon jól teljesíteni. Mi lesz addig a programod? Most itthon vagyunk a héten meg jövő héten, és utána még visszamegyünk egy 3 hetes edzőtáborba, ugyanoda Portugáliába, és pont egy héttel a dudincei verseny előtt fogunk hazajönni, és ha minden jól megy, akkor ezen a szlovák nemzetközi versenyen kvalifikációhoz közeli időt, vagy talán azon belül is tudok érni. Most érthetően a budapesti világbajnokság van fókuszban, de egy picit előrébb tekintünk, 2024-ben Párizsban olimpiát rendeznek, viszont ha minden igaz, még nem teljesen tisztázott, hogy milyen távon, hogyan állnak majd rajthoz a gyaloglók. 2 táv lesz, ez biztos, a 20 kilométer az is biztos, viszont hogy a 20 kilométer mellett milyen táv lesz, az még kérdőjeles, ugye az 50 kilométert azt megszüntették, helyette tavaly behozták a 35 kilométert, ami idén is lesz, viszont jövőre egyéni 35 kilométeres verseny szinte biztos, hogy nem lesz, helyette csapatversenyt szeretne a Nemzetközi Olimpia Bizottság. Most papíron az van leírva, hogy egy fiú és egy lány alkot egy csapatot, és mind a ketten gyalogolnak 35 kilométert, és az összidőből fog összeadódni egy végeredmény. Viszont a napokban terjedt el gyaloglókörökben, hogy lehet, hogy mégsem ez lesz, hanem egy 4x10 kilométeres csapatverseny lesz. Szóval igazából a 20 kilométeren kívül nem nagyon tudjuk még, hogy milyen távra kell készülnünk. Minden esetre most a szemünk előtt tényleg a budapesti VB lebeg, és ezen a hazai rendezési világbajnokságon szeretnénk jól szerepelni. A hétvégén rajtol a tavaszi szezon a labdarúgó megyei első osztályban. Aszfadi 2 már Kemény Kristóf irányításával készült a bajnoki folytatásra.
Amikor ide érkeztem, január első hetében, nagyon sötét volt, nagyon hideg volt, nagyon nyálkás volt minden. Mondták, hogy bírjam türelemmel, mert amikor kisüt a nap, akkor nagyon szép ez a város, és most már ezt kezdem megfigyelni. Már az állatkert is úgy van előttem, hogy érdemes lenne egyszer bemenni, és a pályán is azért nagy segítség az, amikor nem fagyunk meg kétszer egymás után, mert én az első csapatnál is ott vagyok délelőttönként, utána délutánonként edzünk a második csapattal, és hát nem volt ideális ez a nagyon hideg, csapadékos, fagyott talaj. Ráadásul az első csapatnak szükséges is, hogy füvön tudjon készülni. Mi egyelőre itt vagyunk örökösön a műfűvön, de várjuk mi is, hogy végre rámehessünk a fűre. Azért ez az időszak igényel némi kompromisszumot. Itt van az utánpótlás is, itt van a női szakág is, tehát nekünk olyan idősávot kell találnunk, amikor azért tudunk időszakonként teljes pályán is gyakorolni. Egyelőre minden szép és jó, ugye azt szokták mondani, hogy amíg nincsenek meccsek, addig minden könnyebb. Nekünk felkészülési meccseink voltak, ráadásul papíron nevesebb ellenfelekkel szemben, ugye NB3-as riválisokkal találkoztunk. Voltak nagyon bíztató jelek is, eleinte féltünk, hogy így hirtelen egy új stábbal, egy új öltözővel elmenni Debrecenbe, vagy elmenni Miskolcra a Diósgyőr második csapata ellen játszani, az veszélyes tud lenni. Szerencsére ezekből a meccsekből kifejezetten jól jöttünk ki, játszottunk még az Eger ellen itthon és a Sényő csapatával, úgyhogy ez bizakodásra ad okot. A héten most már kialakult a keretünk is, voltak távozók, volt olyan 2004-es fiú Nagy Gergő személyében és Nagy Dominik személyében, akit kölcsönadtunk NB3-ba. Gergő Tiszaújvárosba került, Dominik pedig Sényőn folytatja. Azt gondoljuk, hogy ezzel segítjük az ő fejlődésüket. Voltak távozók is. Tangel László Máté Szalkára ment, és Batta Gergő a Deacban folytatja, úgyhogy szűkös a keret, de szerintem kialakult egy olyan gerinc, amelyikkel el tudom végezni azt a munkát, amit terveztem. Ugye egy 6-7-es felkészülést céloztunk meg, a programot elvégeztük, úgyhogy készen állunk a hétvégére. Mindent tudunk az ellenfelünkről, amennyire körbe lehet járni egy riválist, körbejártuk. Tudjuk, hogy ők is erősödtek a télen, új játékosok érkeztek, motiváltak, úgyhogy nem lesz egyszerű dolgunk, viszont mi szeretnénk berúgni az ajtót, hát bizonyítani, a Spari tök mindegy, hogy megyei első osztályban szerepel, vagy az U19-ben szerepel, mindig győzelemre kell, hogy játszon, úgyhogy mi is így vagyunk ezzel, szeretnénk jól indulni, és aztán meccsről meccsre haladni, és megnézni, hogy hova tudunk eljutni. Egy NB1-es vagy NB2-es együttes másik csapatával dolgozni egyben hálás és hálátlan feladat is, hiszen fiatal, jó előképzettségű játékosokkal lehet dolgozni, viszont nem csak a felkészülési időszakban, hanem a bajnokságban is gyakorlatilag a meccsek előtt derülhet ki, hogy kikre számíthat, hogyan tudjátok ezt kezelni. Igen, hát ehhez én már hozzászoktam, ugye a Honvédnál is ebben a szerepkörben dolgoztam. Ott felnőtt programnak hívták ezt a második csapat és első csapat fiataljainak a társaságát. Sokszor tényleg pénteken, szombaton derült ki, hogy milyen kerettel tudunk hétvégén kiállni. Ez itt sem lesz másképp. Nagyon jó a kommunikáció, és szerintem hasonlóan gondolkozunk Edével, úgyhogy egész héten egyeztetünk, ő is úgy kalkulál, hogy ezeknek a fiataloknak minél több játék lehetőséget kell biztosítani, mert 2005-2004-es születésű gyerekeknek azzal tudunk a legtöbbet adni, hogyha minél több játékpercet kapnak. Ez most teljesen mindegy, hogy ez megyei liga vagy NB3, esetleg utánpótlás bajnokság. Van egy gerincünk, mint ahogy mondtam, vannak olyan fiatal játékosok, akik a héten az első csapattal készülnek, ők a megbeszéltek szerint pénteken már velem edzenek majd, és akkor egy 16-os keretet minden alkalommal össze fogunk tudni rakni. Nem akarunk 20
elmenni ezekre a meccsekre, tök felesleges, hogy olyan játékosok ott üljenek a padon, akiknek nem tudunk bizonyítási lehetőséget adni, úgyhogy 16-os kerettel készülünk majd a meccsekre, és lehetőség szerint mindenki pályára fog tudni lépni. A tabellán 6 csapat köztük a Szfaliket is elléphet egy picit, nem is picit a többiektől, van kitűzött célhelyezés tekintve, vagy pedig az a legfontosabb, hogy minél többet játszanak és fejlődjenek a srácok. Érdekes, hogy itt a tél folyamán egy pozíciót veszítettünk, mert a visszalépő csapat miatt pont a szombati ellenfelünk megelőzött minket, de igen, van egy élboly, amelyik nagyon szorosan ott van egymás mögött. Hát ahogy említettem, egy sparinak mindig győzelemre kell törni, nem hangoztatjuk, meg nem ígérgettünk, hogy hova szeretnénk eljutni, de mi minden meccset meg szeretnénk nyerni, és hogyha minden meccset tudnánk hozni, akkor valószínű, hogy szép lenne a vége. Azt mondta a sportigazgató úr, hogy ő akkor lenne elégedett, hogyha neki fejtörést okoznánk a szezon végén, hogy most ebből hogy lesz NB3, vagy hogy lehetne megoldani azt, hogy a következő szezonban egy osztállyal följebb tudjunk kerülni. 19 érmet szereztek a nyíregyházi úszók Stuttgartban a 6. nemzetközi téli úszófesztiválon. A legeredményesebbnek Barna Bianca bizonyult, aki 7 számban indult, és mind a 7-szer a dobogó legfelső fokára állhatott fel. Ez egy új verseny volt, egy vadonatúj úszodában, amit tavaly októberben adtak át, Stuttgartban rendezték. Nagyon nagyszabású verseny volt, ezt el lehet mondani. 3600 rajt volt a 2 nap alatt. Reggeltől estig folyamatosan a legkisebbektől a felnőttekig korosztályokban mentek a versenyszámok. Hát 5 úszóval mentünk, sajnos volt, aki betegség miatt a Barkócziról itt, illetve a Lénár Zsófit itt kellett hagynunk. Mindenképpen az volt a cél, hogy azokat a srácokat vigyük, akikkel később országos bajnokságokon és kiemelt versenyeken eredményt tudunk, vagy eredményt kell elérnünk. Én úgy gondolom, hogy ez az 5 versenyzés rengeteg élménye és tapasztalattal térhetett haza. Kik szerezték, vagy ki szerezte a legtöbb érmet? Legtöbb érmet és legfényesebb érmeket Barna Bianca szerezte. Bianca minden verseny számában, ami belindult, az megnyert. Ráadásul úgy nyert, hogy Jugend A kategóriásként, IFI-ként a felnőtt korosztályban is első helyezett eredményeket ért el. Én azt gondolom, hogy nagyon jó a felkészülése, több számba tudott egy-két egyéni csúcsot javítani már itt a szezon elején, a 100 pillangón rögtön az első számán például, de az egyén legjobb számába is közel volt már az egyéni csúcsához. Egyre jobb formát mutat, egyre jobban áll neki ez a több számos versenyzés. Reméljük, amikor legjobb lesz, akkor már csak formába hozás és a legjobb kijöhet. A többiek is nagyon sok érmet nyertek, ez is bronz, illetve aranyérmeket. Én úgy gondolom, hogy egy ilyen verseny nagyon jó a szezon elején motivációs célzattal is. Ugye az úszás való egy monoton sportág, megszokott környezetben edzenek naponta többször a versenyzők. Milyen plusz tud adni egy-egy ilyen verseny, ahol rengeteg versenyzővel úszhatnak együtt, rengeteg szerállhatnak rajtkőre, és azért egy új úszoda mindig új impulzusokat is ad. Így van. Én úgy gondolom, hogy az a srácok a napi rutinból kiszakadva egy ilyen versenyen új közegben, új társaságokkal, svájciakkal, németekkel és magyarokkal versenyeztünk, illetve magyar csapatként mi voltunk kint. Már a lelátón sokan köszöntek rá, jó napot kívánok, tehát több magyar versenyzett a német csapatoknál, vannak német gyerekek, vagy tehát német-magyar gyerekek, akik kint versenyeznek. Én úgy gondolom, hogy a versenyen kívül is elég jó programot tudtunk találni, ugye a délutáni programba kapcsolódtunk be, délelőtt mindig volt egy kis idő, ellátogattunk egy múzeumba, megnéztük a Königstrasse-t, tehát volt egy kis városnézés. Jövő hétvégén viszont már hazai környezetben úszhatnak a versenyzők. A 4. NYSC kupára milyen mezőnyt vártok? Egyre jobban alakul a mezőny, azt mondhatom. Elment a híre a versenyünknek. Romániából már 3 vagy 4 csapat jelezte jelentkezését, Szlovákiából jönnek, illetve a magyar csapatok majdnem a szokott mezőny, plusz még 1-2 újabb csapat is csatlakozott. Én azt mondom, hogy már 3 nemzettel elég nívós versenynek számítunk, és én úgy gondolom, hogy az NSC Kupa 4. alkalommal van megrendezve, megfelelő módon. Ha lelebonyolítjuk, akkor novemberben hasonló csapatra várhatunk a Szabolcs Kupára. Gyakorlatilag úgy kezdted az évet, ahogy tavaly abban hagytad, hiszen végig versenyezted az elmúlt eszendőt. Most Stuttgartban
hétszer álltál rajtkőre, hét aranyérem. Hogyan fogadtad, hogy ilyen terhelést kapsz, és hogyan viselted? Ugye a felkészülés alatt nem terveztünk így gyorsítani erre a versenyre, illetve így nagyobb felkészülést erre innen fordítottunk. Edzésből mentünk, és próbáltunk minél több számot úszni, ami így egy külön edzésnek is megfelelhetett. Úgy érzem, hogy egyébként nagyon jó formában voltam így ahhoz képest, hogy tényleg edzésből mentünk, mert a hét számból három egyéni csúcsot sikerült úsznom, ami egyébként nagyon biztató így a jövőre is nézve. Illetve szerintem nagyon jó tapasztalat volt, és egy jó kis kikapcsolódás is szerintem mindenkinek. Vannak egy úszásnemes úszók, vannak több úszásnemes úszók, te merre felé indulsz el? Nyilván a mellúszás még mindig megmarad, illetve a vegyes és a gyors is úgy biztató a jövőre nézve, mert szerintem még abban is tudok nagyobbat alkotni. Milyen volt egyébként hangulatában ez a verseny, hiszen nagyon sokan voltatok? Délelőtt a kisebbek úsztak, délután pedig a nagyobb korosztály állt rajtkőre. A délutáni nap folyamán nem voltak olyan sokan egyébként, több versenyzőre számítottam. Nagyon jó verseny volt, úgy érzem, jó volt a hangulat, ott a németek nagyon biztatták egymást, és szerintem ez tök jó motivációt adott így mindenkinek. Neked hogy néz ki ez az év, melyek a legfontosabb versenyek? Márciusban lesz majd egy edzőtáborom Tenerifén. Az lesz igazából a fő felkészülésem az áprilisi országos bajnokságra. Ott szeretném megúszni az ifjúsági Európa bajnokságra a szintet, viszont ifjúsági A-keretbe beválogattak, úgyhogy ez már biztos, hogy az ifjúsági Európa bajnokságon induló leszek. Két év szünet után ismét megrendezték Nyíregyházán a Filó foci csarnokban a szövetségkupát. A tornát az edzőcsapata nyert a játékvezetők és a kormányhivatal együttese előtt. Csalhatatlan jele a tavaszi idény kezdetének, hogy megrendezitek a szövetségkupát, immár hagyományosan most a mai rendezvényre milyen mezőn gyűlt össze? Öt csapat gyűlt össze, ahogy említetted, ez tényleg hagyomány volt az elmúlt két évben, sajnos a Covid miatt nem sikerült megrendeznünk, 2020-ban volt utoljára. Itt ugye a megyei labdarúgásban dolgozók, azért tevékenyen résztvevők találkoznak és egy fél napot eltöltenek egymással. Egyrészt van ez a kispályás foci torna, másrészt pedig a sportbarátságok építése a legfontosabb. Ugye a megyei igazgatóság kiállít egy csapatot, a megyei játék vezetői keretből van egy csapat, a megyében dolgozók edzők is kialakítanak csapatot, a kormányhivatal csapata is itt van, valamint már harmadik éve a megyei egyesületeink elnökségi tagjai is kialakítanak egy csapatot, és így körmérkőzéses formában egymással játszunk egy fél napot. Aki futballozott vala, az tudja, hogy mindig jobb nyerni, mint veszíteni. Mekkora presztízsebb érnek ezek a meccsek? Természetesen barátságos tóra mindig elmondjuk, hogy nem az eredménye a fontos, de amikor az ember felmegy a pályára, úgy, ahogy mondott, főleg az izigvéri futballban felnevelkedő, jelenleg is futballban tevékenykedő emberek mindegyike győzni szeretne. Úgyhogy azért fontos az eredmény is, igen. Véget ér a holt idény, milyen holt szezonon van túl a megyei igazgatóság? Viszonylag csendes holt szezonon vagyunk túl, ugye a futszálba is ugye rendeztünk tornákat, de ugye a terem problémák miatt a bajnokságok helyett tornák volt, tehát kevesebb futszál mérkőzés volt, a labdarúgó szezon pedig jövő héten indul a Nyírbetlan megyei első osztálya, majd pedig márciustól folyamatosan a megye 2, megye 3-ma és további utánpótlás bajnokságokkal folytatódik a tavasz szezon. Hazai pályán, egészen pontosan Nyírbátorban a Miskolc ellen kezdi a tavaszi szezont a Máté Szalkai női kézilabda csapat. A tervekről és az elvárásokról az egyesület elnökével beszélgettünk. A október 15-i fűtési szezon nálunk is úgy kezdődött, hogy a sportcsarnokot be kellett, hogy zárjuk. Így aztán a kézilabdásaink edzéseit, azokat megpróbáltuk átszervezni. Hála jó égnek városban több olyan oktatási intézmény is van, ahol még szabad kapacitások voltak. Mivel a kézilabda terem sport, ezért más megoldás nem volt, mint a teremben. Ha kellett, akár két korcsoportnak is, a kisebbek esetében, két korcsoportnak is össze kellett vonni az edzéseket, de minden zökkenőmentesen zajlott. A felnőtt csapatunkat pedig befogadta a nyírbátori angol-magyar két tanítási nyelvű általános iskola, illetve hát fenntartása a KRIK Máté Szalkai igazgatóságán van, így aztán le tudtuk azt tárgyalni, hogy a edzéseink egy részét, illetve a hátralévő mérkőzéseinket Nyírbátorban tudtuk játszani.
A tavaszi szezon már itt van a nyakunkon. Hogyan tovább, hol játszanak majd a lányok? A felkészülés azt gondolom zökkenőmentes volt. Január 2-án kezdték a lányok a felkészülést, úgyhogy december közepén fejeződött be a bajnokság, és mint mondtam, azért a hazai meccseket is idegenbe játszotta le a csapat. Ennek ellenére azért köszönet a szurkolóknak, hiszen Nyírbátorban mindig átjöttek, elkísérték a csapatot. Tehát január 2-án elkezdődött a felkészülés, heti 3 edzéssel gondolta Nagy Márkus Peónia, hogy a felkészülés így lehet a továbbiakban is sikeres. Ebből egy edzés Debrecenben zajlik, hiszen nagyon sok egyetemista gyerek van a felnőtt csapatban, és 2 edzés pedig Máté Szalkán a Kávé János általános iskolában, aminek igencsak 20-40-es méretű tornaterme van, vagy sportcsarnok jellegű tornaterme van, úgyhogy ott zajlanak az edzések. A február 19-én kezdődik a bajnokság, a csapat házatáján felnőtt csapat esetében ugye játékos mozgások nem voltak, egy ifjúkorú játékosunk a Tóth Abigail hagyta abba a kézilabdát. Örömteli tény az, hogy már ugye a bajnokság kezdetén a nyári szezonban a felkészülést szinte közösen végeztük az ifjúsági csapat tagjaival. Nagyon sok tehetséges gyerek úgy gondolta, hogy itt folytatja a Máté Szalka Eszter Tamás gimnáziumai gépészeti szakközépiskolában a középiskolai tanulmányait, így aztán most azért emberhiánnyal nem küszködünk. A felnőtt csapatnál nagyon sok gyerek kapott lehetőséget az ifikorúak közül is. Ezek közül 2 olyan játékos van, aki már nem csak percekre tud hasznos tagjává válni a felnőtt csapatnak, hanem akár fél időket is kap, sőt még több időt is az utóbbi mérkőzéseken a csapat edzőjétől, úgyhogy örülünk neki, hogy ez a összetartó ifi és felnőtt csapat. Ha az életkorát nézem, akkor a legidősebb játékosunk 98-as születés, a legfiatalabb 2008-as, tehát azért egy viszonylag fiatal korosztályú és életkorban is hasonló életkorú gyerekekből áll ez a csapat. Azért mondom gyerekek, mert valóban ezek még azért a legidősebb is egyetemista, úgyhogy fiatalok. Február 19-én kezdődik a bajnokság. Abban a sajnálatos helyzetben vagyunk, hogy az első hazai bajnoki mérkőzésünk az Miskolc ellen itt kellene, hogy megrendezésre kerüljön, de a műszaki állapota a csarnoknak, mert időközben még a fűtési problémák mellett gyakorlatilag egy villamos energetikai beruházásra is sor kerül a sportcsarnokban most, és az körülbelül február végére lesz kész. Úgyhogy az első bajnokinkat ezért kell idegenben játszani, ami hazai lenne, és március közepétől pedig már utána nyilván 2 idegenbeli mérkőzésre kerül sor, és március közepétől már tudjuk fogadni, reményeim szerint hazai környezetben az ellenfelet. Ami érdekessége az, hogy viszonylag kevés hazai mérkőzést játszunk, hiszen voltak pályaválasztó jogok felcserélése is, Füzesabony csapatával pont az utolsó mérkőzést játszottuk így, úgyhogy most az idén 6 olyan mérkőzésünk lesz, amit idegenbe kell lejátszani, és csak 4 olyan, amit hazai környezetben fogunk. Mit tapasztal, mennyire viselte meg a lányokat? Megviselte egyáltalán az, hogy nincs meg az az állandó helyük, ahol edzeni szoktak? Azt gondolom, hogy minden változás az arra készíteti a játékosokat, hogy minél hamarabb alkalmazkodjanak. Nyírbátor sportcsarnoka, illetve Nyírbátori Egyesülettel nekünk évek óta jó kapcsolatunk, úgyhogy ez az új helyszín, ez azért annyira nem volt. Illetve ami még érdekessége, hogy még korábbi években is a lányok felnőtt csapat vonatkozásában ugye az edzések egy részét Debrecenbe zajlott korábbi időszakban is. Hát ugye volt itt egy Covid, aztán utána jött ez az energiaválságos időszak. Én nem vettem észre a csapaton egyébként, hogy ez a teljesítmény rovására menne. Azt gondolom, hogy az edző által kért dolgokat akár Debrecenben, akár Nyírbátorban elvégzik a lányok, és hát onnantól kezdve a 20-40-es pálya az Máté Szalkán is ugyanilyen méretű, mint a Nyírbátorban vagy Debrecenben, úgyhogy ez nem okozott. A közönség szempontjából voltak hiányérzeteink, de a közönségnek az a része, aki igazán szereti a kézilabdát, aki igazán szereti a női kézilabdát, aki igazán szereti a Máté Szalkai női kézilabdát, az a világ végére is elkísérni a lányokat, úgyhogy akár az ifjúsági csapat esetében, ott is van egy nagyon jó szurkolói, szülői csoport, velük kiegészülve, illetve azok az emberek, akik ténylegesen szívügyüknek tekintik a kézilabdát, azok bárhova elkísérik, úgyhogy otthon voltunk Nyírbátorban is. Most a dobogó 3. fokán állnak a lányok, az MMTK elnökeként milyen eredménnyel lenne elégedett majd a szezon végén?
Én azt gondolom, hogy nekem az a lényeg, hogy a lányoknál egy igazi, igazi csapat alakuljon ki, és a pályán kívül is ugyanúgy közösséget alkossanak, mint ahogy a mérkőzéseken vagy az edzéseken. Ez egyre inkább ez látszik körvonalazódni itt Máté Szalkán, hiszen a decemberi fél év záronkon is nagyon szívesen vettek részt a lányok hiánytalanul, és én mindig azt szoktam mondani, hogy egy-egy ilyen évértékelőre hiánytalanul jelenek meg a csapatsportoknak a tagjai, akkor az azt jelenti, hogy kötelességüknek tartják, és fontosnak tartják azt, hogy együtt ünnepeljenek egy-egy ilyen bajnoki szezon vagy félszezon végén. Úgyhogy a harmadik hely a jelenlegi, azt gondolom, reális. Egy nagyon jó északkeleti bajnokságban szerepel most a csapatunk, hiszen ugye itt Nógrád megye, Heves megye, Borsod megye, Hajdú-Bihar megye, és természetesen, Vár megye, és természetesen Szabolcs-Szatmár-Bereg Vár megye csapatai mérkőznek. Azt gondolom, hogy egy Salgótarjánnal, egy Heves, egy Füzesabony, egy Hajdunánás, az NB1B-ből került most vissza. Ezek a csapatok, akik számunkra igazi kihívást jelentenek, egy Kazincbarcikával kiegészítve, és hát üde színfoltja a bajnokságnak ugye az idénytől, hogy az Ungvár csapatát is ide sorolták, azt az Ungvárt, aki gyakorlatilag vonal alatt játszik, de nagyon komolyan veszi a mérkőzéseket, épp a tabellám most jelenleg a negyedik helyen pontosan alattunk van néhány ponttal elmaradva. Nagyon szoros egyetlen döntetlenünket velük játszottuk. Én azt gondolom, hogy a játékos állományuk az ungváriaknak egy NB1B-s színvonalnak felel meg. Hajdunánás vállalta a házigazda szerepét, tudjuk, hogy milyen okokból kerültek ide. Örülünk nekik, hogy itt versenyeznek, ezzel úgy gondolom a színvonalát is emelik ennek a bajnokságnak. Úgyhogy az előttünk álló két csapat, a Füzesabony, illetve a Hajdunánás, ez utóbbi ugye pontveszteség nélkül vezeti a bajnokságot, nekik a cél, hogy visszakerüljenek az NB1B-be, nekünk pedig az a cél, hogy a dobogón maradhassunk. Aztán ez, hogy most hogyan fog csillogni ez az érem, illetve a dobogónak melyik fokára kerülünk, ez azt gondolom, hogy majd az aktuális riválisokkal lévő összecsapásokon derül ki. Ennyi fért a mai sportszeletbe, köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva a viszontlátásra.